A következőkben a kupcserepek rögzítéséről szeretnék beszélni pár szót. A kupcserepeket az éleken, a gerinceken, illetve az érgerinceken rögzítjük. Van egy gerinc cseréptartó léc, és a gerinc cseréptartó lécet ebbe a kis konzolba fogjuk belehelyezni. Ennek a konzolnak az elhelyezését fogom most megmutatni. A gerinc cseréptartó adapterünket mindig úgy kell beállítani, hogy amikor a gerinc cserép léc tartóba belehelyezzük a lécet, rátesszük a kupcserepet, a kupcserép fél 1 cm távolságra legyen a cserépfedésünktől. Az élgerincek és a vápák mentén a vágott cserepeket úgynevezett vágott cseréprögzítő karommal rögzítjük. Ennek a vágott cseréprögzítő karomnak 2 fajta mérete létezik. A nagyobb vastagságot befogadó, ő készült a síkcserepek rögzítésére, ugye a síkcserepeknek az anyagvastagsága egy picit vastagabb, illetve a hullámos cserép rögzítésre egy keskenyebb. Én most a síkcserépre való vágott cseréprögzítő karomnak a felhelyezését fogom megmutatni. Elkészítettük az élünknek a bevágását, a vágott cserepek rögzítéseit is elkészítettük a vágott cseréprögzítő karmokkal, elhelyeztük a kupcseréptartó lécünket, és ezek után, mielőtt még a kupcserepet felhelyezzük a tetőre, előtte az úgynevezett száraz kúpelemet felhelyezzük a tetőcserepekre. Ezeket a típusú száraz kúpelemeket a hullámos és a sík cserépfedésnél egyaránt alkalmazzuk, mert hogy az élgerincléc és a vágott cserepek közötti hézagon a porhó, illetve a csapóeső be tud kerülni a szerkezetben minden esetben. Minden élnél, élgerincnél és vízszintes gerincnél alkalmaznunk kell ezeket az élgerinc elemeket. A száraz kúpelemet felhelyezzük a kupcseréptartó lécre, és óvatos mozdulatokkal megfogjuk és rányomjuk a lécre és a tetőcserépre. A kúpalátét behajtása és elhelyezése után eltávolítjuk a ragasztószalagvédő papírt, és hogy a teljes vízzáró kapcsolat meglegyen a tetőcserép és a kúpalátét között, leragasztjuk a tetőcserepünkhöz magát a kúpalátétet. A felragasztásnál mindig ügyelnünk kell arra, hogy a cserépnek a felülete az mindig száraz és pormentes legyen, hogy a ragasztást tökéletesen el tudjuk készíteni. Az élkúpozásunk kezdő eleme, a kezdő kúpcserép, amely egy ilyen legömbölyített kúpcserép. Ezzel indítjuk el az élképzésünket. A kezdőkúpon 1 darab gyári luk előkészítés van. Nagyon fontos megjegyeznem, hogy a rögzítő csavarnak a helyét azt mindig az adott helyzethez mérten kell a helyszínen megfúrnunk. A továbbiakban felfele az él mentén minden egyes kúpcserepet 2 helyen fogunk rögzíteni. A kúpcserép elejénél egy úgynevezett kúpkapoccsal, amelyet az alatta lévő kúpcseréphez lerögzítünk, majd ide akasztjuk be a fölötte lévő kúpcserépünk elejét, és a felső kúpcserép hátulját pedig ugyanígy egy ilyen kúpkapoccsal fogjuk lerögzíteni, hogy viharálló legyen a kúpozásunk. Az élek és a gerinckúpozás kialakítása után az összehozó idom, a 3-as elosztónak a felhelyezése a következő lépésünk, amiről azt szeretném elmondani, hogy amikor felértünk 2 oldalon szimmetrikusan a kúpozásunkkal, akkor a felső kúpcserepeket elvágjuk úgy, hogy itt a kúpozás közepén maradjon annyi hely, hogy biztonságosan
a kúprögzítő szeggel, csavarral rögzíteni tudjuk a 3-as elosztónkat. Amikor összevágtuk ezeket a kúpcserepeket és felhelyeztük az első gerinckúpunkat, akkor rátesszük a 3-as elosztónkat, amely egy esztétikus és vízzáró sapkát képez a gerinccserepeken.